Íj és Gyula. Egy mondat a zsarnokságról. Hangsúlyos, szabad szabadvers. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a vallató szobákban, nem csak az éjszakában kiáltó őrszavában, ott zsarnokság van, nem csak a füst lobogó vádbeszédben, beismerésben, rabok falmorzejében, nem csak a bíró hűvös ítéletében, bűnös. Ott zsarnokság van, nem csak a katonásan pattogtatott vigyázban, tűzben, a dobolásban, s abban, ahogy a hullát gödörbe húzzák, nem csak a titkon félig nyílt ajtón ilyetten besuttogott hírekben, a száj elé hultan, pisztjelző újban, ott zsarnokság van, nem csak a rács szilárdan fölrakott arcvonásban, s e rácsban, már szótlan vergődő jajsikolyban, a csöndet növelő néma könnyek zuhatagában, kimerett szembogárban, ott zsarnokság van. Nem csak a talpra áltan harsogott éjenekben, hurrákban, énekekben, hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak az ernyedetlen tapsoló tenyerekben, kürtben, az operában, épp oly hazuk harsányan zengő szoborkövekben, színekben, képteremben, külön minden keretben, már az ecsetben nem csak az éjben, halkansikló gépkocsi zajban, s abban megállt a kapuajban, hol zsarnokság van, ott van, jelen valóan mindenekben, ahogy rég istenet sem. Ott zsarnokság van, az óvodákban, az apai tanácsban, az anya mosolyában, abban, ahogy a gyermek idegennek felelget, nem csak a szöges drótban, nem csak a könyvsorokban, szöges drótnál jobban butító szólamokban, az ott van a búcsúcsókban, ahogy így szól a hitves, mikor jössz haza, kedves. Az utcán oly szokottan ismételt, hogy vagyokban, a hirtelen puhábban szorított készfogásban, ahogy egyszer csak szerelmed arca megfagy, mert ott van a légy ottban, nem csak a vallatásban, ott van a vallomásban, az édes szómámorban, mint légy a borban, mert álmaidban sem vagy magadban. Ott van a nászi ágyban, előtte már a vágyban, mert szépnek csak azt véled, mi egyszer már övé lett, vele hevertél, ha azt hitted, szerettél, tányérban és pohárban, az ott van az orban, szájban, hidegben és homályban, szabadban és szobádban, mintha nyitva az ablak, s bedől a dökszag, mintha a házban valahol gázfolyás van. Ha magadban beszélgetsz, ő a zsarnokság kérdez. Képzeletedben se vagy független, Fönt a tejút is már más, határsávhol fény, pásztáz, aknamező, A csillag kémlelő ablak, A nyüzsgő égi sátor, Egyetlen munkatábor. Mert zsarnokság szól, lázból, harangozásból, a papból, kinek gyónol, a prédikációból, templom, parlament, kínpad, megannyi színpad. Hunyod, nyitod a pillád, mind az tekint rád, mint a betegség, veled megy, mint az emlék. Vonat kereke hallod, rab vagy, rab, erre kattog, hegyen és tenger mellett beeszt lehelled, cikáz a villám, az van minden váratlan zörejben, fényben. A szív hökkenésben, a nyugalomban, e bilincs unalomban, a záporzuhogásban, az égigérő rácsban, a cellafal fehéren bezáró hóesésben. Az néz rád, kutyát, szemén át, és mert minden célban ott van, ott van a holnapodban, gondolatodban, minden mozdulatodban, mint víz a medret követed és teremted, kémlelődsz ki e körből, ő néz rád a tükörből, ő les, hiába futnál, fogoly vagy, s egyben foglár, dohányod zamatába, ruháid anyagába, beivódik, evődik, velődik, eszmélnél, de eszme csak övé jut eszedbe. Néznél, de csak azt látod, mit ő eléd varázsolt, s már körbelángol lángol erdőtűz gyufaszálból, mert amikor ledobtad, el nem tiportad, s így rád is ő vigyáz már, gyárban, mezőn, a háznál, s nem érzed már, mi élni, hús és kenyér mi, mi szeretni, kívánni, karot kitárni, bilincseit a szolga maga így gyártyas hordja. Ha eszel, őt növeszted, gyermeked neki nemzed. Hol zsarnokság van, mindenki szem a láncban, belőled bűzlik, árad, magad is zsarnokság vagy, vakontként napsütésben, így járunk vaksötétben, s feszengünk kamarában, akár a szaharában, mert ahol zsarnokság van minden hiában, a dal is, az ilyen hű, akármilyen mű, mert ott áll eleve sírodnál, ő mondja meg, ki voltál, porod is neki szolgál.